Második ember mi? Aha. Gyerünk, Sanyi! Gyerünk! Gyerünk, Sanyi! Gyerünk, Sanyi! Gyerünk, Sanyi! Tehát keresi Zalaegerszeg vezetett és a Budaörs szabályán. Gyerünk, Sanyi! Gyerünk! Sanyi! Gyerünk, Sanyi! Gyerünk, Sanyi! Gyerünk! Sanyi! A keresi csapatnak és a nekedéskedben, hiszen a pályálőjüket, a osztag pályálőjüket sikerült behozni. A Tőpártának elsőként, aztán a másodiknak majd nagyon szorosan a Vedat és a Zalaegerszeg, a Budaörsiek egyelőre az ötödikek. Ugye itt is 3 kanyart futnak kimért pályán, a KSZ a Debrecen, és a Zalaegerszeg, és a Vedat. Gyerünk, Máté! A Vedatban Alai Penya indult. Nem igazán tisztávak, de nagyon jó nyomja, tehát hogy most a 4-es, aztán a Budaörsek az 5-nél. Az 5. hogy az éven változás lesz. Gyerünk, Máté! Debrecen mellett a Debrecen. De nagyon jól jöttek, nagyon jól jöttek a Zalaegerszegek is. Ez a 3 csapat egyelőre kiemelkedik, de a Vedat is itt van szorosan, és a Budaörs is most váltott. Tehát a harmadik utat a pályán egyelőre vezet. A KSZ-ben Kovács Dávid fut majd be, de inkább ugye igazából 8-áron. Jeleszkedik, aztán Korokai Máté az, aki a Debrecen csapatát hozza a végén. Korokai Máté nagyon jó fogjuk menni a végén, egészen biztos. Szűzvaldó jön Zalaegerszegről, tehát ő sem fogja nagyon alá engedni a dolgokat. Nézzük, Kovács Dávid! Kovács Dávid kibírja-e, hiszen ő nem 400-as jutott átvalóról fut, viszont Korokai Máténak ez meg sokkal inkább fekszik ez a táp. Viszont Máté jön, érdemes nézni a félegyenet, hogy Dávid Korokai Máté iszonyatos nagyot tudott, 3-23 a KSZ a második, Zalaegerszegben a harmadiknak, a Vedat a 4., a Budaörsek jönnek az 5. helyen. Hát ez egy jó futástól kell. 3-26. Ez igen. Gratulálok. Jó volt.